Eseménydús hetek állnak a Haladás VSS súlyemelő szakosztálya mögött. Vas vármegye bajnoksággal indították az évet, ahol bemutatkozhattak a tehetséges gyerekek is, márciusban pedig a Tóth Géza emlékverseny és a Szavárja kupát bonyolították le. Szinte valamennyi hétvégére jutott kiemelt országos vagy nemzetközi erőpróba. Az utánpótlás képzés, fejlesztés és versenyeztetés mellett az idősebb korosztály felé is nyitott a Szombathelyi Klub, lelkes amatőrök és visszavonult súlyemelők számára is edzési, illetve versenyzési lehetőséget biztosít a Haladás VSE. Újabb nívós versenyt sikerült Szombathelyre hozni. Április 20-án a Haladás súlyemelő csarnoka ad otthont a legidősebb generáció számára kiírt erőpróbának. A Masters országos bajnokságnak is most a Haladás VSE fog otthont adni. Még nem rendeztem Masters országos bajnokságot, viszont nagyon sok olyan versenyzőnk van, akik szeretnének indulni, lelkesek, és sokszor már a verseny szervezésbe is besegítenek. Népes mezőnyt várnak a szervezők Szombathelyre, az előzetes nevezések alapján mintegy 80 sportoló léphet a súlyemelő rúd mögé. A legfiatalabb 35, míg a legidősebb 80 éves lesz. Férfiak és nők is versenyeznek majd. Szombaton már reggel 6:30-tól bemelegítéssel és mérlegeléssel kezdődik a program, majd a rangidős urak versengésével veszi kezdetét a bajnokság. Ezután a hölgyek következnek, akik szintén korosztályonként és súlycsoportonként bizonyíthatnak majd. A rendezvény ünnepélyes eredményhirdetéssel zárul 19 órakor.